már is itt vagyok. Itt vannak használt ruha, kereskedések. Ez a központi piac, ez éjszaka megtellik. Rengeteg áru van itt, de azért most is látni, hogy így árulják a zöldségeket, de éjszakára vidékről felhozzák a gyümölcsöt, a zöldséget ide Phnom Penybe, és ez a kijelölt nagybani piac, éjszakai piac. Majd egyszer majd el fogok ide is jönni éjszaka, láthatjátok majd, hogy micsoda nagy gyüzsgés van. Este olyan 10 órától hajnal 5-ig vagy 4-ig itt árulják a zöldséget, és ugye aki megveszi, az viszi haza a saját boltjába, és akkor itt sokkal olcsóbban meg tudják venni a terméket, mint a metróba, de itt nem metró van, hanem makró. Mindjárt megyünk, most már zöld van. Most a trunk. Most azokhoz szólok, akik itt voltak velem, ugye ENSZ békefenntartóként. Ez mögött, a bank mögött van az Intercontinental Hotel, az már akkor is megvolt, akkor épült szerintem. És az Intercontinental háta mögött volt egy nagy tér, ahol volt a Martini. Ugye Győző? Emlékszel a Martinire? Ezt most neked üzenem. Tehát ott van hátul, amerre mutatok, ott van az Intercontinental, és ennek a házhelynek a helyén volt a Martini. Ez most egy nagyon gazdag emberé, úgy hiszem deputy miniszter, tehát miniszter helyettes, aki itt lakik ebbe a házba. Tehát az ő helyén volt a Martini. Hát most ez így beépült. Ugye Martinit elköltöztették be a városba, közel a Tuol Slenghez, a Pol Poti börtönhöz közel volt a Martini, de aztán azt is bezárták. Annyit kell tudni a Martiniről, hogy az volt az ENSZ-eseknek a törzshelye. Ez egy éjszakai bár volt, ahol lehetett ugye jókat enni, jókat inni, biliárdozni, és voltak ott ugye vietnámi örömlányok is. Abban az időben abban az időben ez volt az egyetlen olyan törzshelye az ENSZ-eseknek, ahová el tudtak menni szórakozni. Próbálták jól érezni magukat, mert egész nap dolgoztak, ugye folyamatosan veszélybe voltak, és amikor ugye szabadságuk volt, vagy este el tudtak menni ugye szórakozni, akkor a Martini volt az első. Valamit leszippantottam. Én az ENSZ időszak alatt 340 kilométerre voltam a fővárostól, ugye Angkor Wat, Siem Reap. Tehát én például Martiniba egyszer vagy kétszer tudtam elmenni, amikor itt voltunk Phnom Penybe egy-két napot. De ezért mondtam el ezt a történetet, hogy a Martini az nagyon emlékezetes számunkra. Hála Isten, most nincsen olyan nagy forgalom. Előbb hazaérek.
azért remélem nem unatkoztok ezen a felvételen, azért látjátok, hogy ilyen a főváros, hogyan élnek az emberek, ilyen a forgalom. A barátommal, akivel most evédeltünk, együtt fogjuk tölteni a karácsonyt és a szilvesztert. Lemegyünk egy szigetre, tehát ott leszünk egy hetet vagy 10 napot, és forgatni fogunk videókat, és sorba rakjuk majd föl a videókat Facebookra, illetve én nyitni fogok egy YouTube csatornát, kambodzsai magyar csatornát, ahová fel fogom rakni az összes videómat a YouTube csatornára, és akkor ott is tudtok velem majd kommunikálni. Neki van egy nagyon profi drónja, és akkor drónfelvételeket is fogunk készíteni, amikor együtt leszünk. És hogyha kapok engedélyt arra, hogy drónozzunk Angkor Watba, akkor ott is fogunk drónozni a barátommal. De egyelőre csak karácsonykor és szilveszterkor a szigeten fogunk nagyon szép felvételeket készíteni a környező településekről, meg a szigetről, meg Pacsvényi. Mindjárt otthon vagyok, még körülbelül egy durván 10 perc. Nézzétek meg, most zöldet kaptak, és már indulnak itt. Ugye az a jó, most időben hazaérek, mert a 5 óra körül már, már most is, ha oda messze elnéztek, ott már be van dugulva, ott van az iskola, ahonnan jönnek ki a gyerekek, és így a szülők mennek a gyerekekért, és teljesen bedugítják az utat. Ezt nem tudta megoldani az iskola, hogy ne legyen ekkora dugó, de szerintem el tudunk menni. Most a következő videókban már nem rakok föl ilyen videót, amin mondjuk tuk-tukba ülök és mutatom, hogy merre megyünk, mert nem akarlak untatni benneteket.
hanem inkább fókuszálok azokra a dolgokra, amik érdekességek, amik olyan dolgok, amiket ti még nem láttatok, de azért szerintem ez is egy élmény nektek, hogy együtt utaztok velem Kambodzsa fővárosának egyik utcáján, és közben mesélek nektek. De hogy nézitek a felvételeket, nézzétek meg, hogy mennyi terepjáró van Kambodzsába, és főleg az utak miatt, de a khmer emberek nagyon szeretik a terepjárókat. Ez egy hatalmas lakópark. Gyönyörű apartmanokkal. És a tulajdonosa ennek a hatalmas lakóparknak az a miniszterelnök lánya. Tehát ez mind az övé, amit ott láttok. Arra bent, mindenfelé, egész hosszába. 100%-os tulajdonosa ennek a hatalmas lakóparknak, meg még sok mindennek. Ami most jön, az a Northbridge International School, ugye itt nemzetközi iskola, most be van zárva. De képzeljétek el, hogy egy év az $12,000 kerül egy családnak, egy főre, tehát egy gyereknek. $12,000 egy évre az oktatás. Na most ki fogom kapcsolni, és akkor majd jövök a következő videómmal. Szervusztok!